hegyekben még találni olyan helyeket, ahol az ember eddig soha nem járt. Ezen távoli és felfedezetlen részei a Földnek állandó kísértést jelentenek a hegymászók számára. A magashegyi alpesi stílus a mászás legtisztább és legtermészetesebb formája, amelyben csak két szereplő számít: a hegy és az ember. Nem látszódik az alja olyan mély. Figyelj, nagyon óvatosan gyere majd. Tarts, szorosan indulok. Most éppen Skardóból tartunk fel a Kandé faluba, a Huse-völgy irányába. Odáig visznek a dzsipek, onnan pedig gyalog fogunk felmenni a Nangba völgybe. Ott lesz a táborunk, és onnan tervezünk mászni hegyeket, mert meglátjuk, hogy mit sikerül. Holnap a terv, fél hétkor kelünk, reggeli összepakolunk és irány fel a Nangba völgybe. Az alaptábor lesz a holnapi cél, egy 6-7 óra alatt tervezzük elérni terhordókkal. Ugyanezeket a sátrakat kapjuk az alaptáborba, meg egy alapellátást is. Utána már miénk a terep várhatóan. Ez az alaptáborunk, itt fogunk lakni, itt van az otthonunk, én teljesen itthon érzem magam, úgyhogy ez nagyon jó lesz. ...4000 méteren vagyunk, itt van az alaptáborunk, és igazából innen indítjuk el most az akklimatizációs mászásainkat. Amikor magashegyi mászásról beszélünk, akkor az akklimatizáció az mindig egy fontos tényező, hiszen az ember nem arra van kitalálva, hogy nagy magasságokban jól tudjon működni. Az emberi szervezetben ilyenkor egyszerűen kevés lesz az oxigén, és az akklimatizáció annak a folyamata, ahogy az emberi szervezet hozzá alakítja, hozzá adaptálja magát ezekhez a környezeti viszonyokhoz. Mi most azt fogjuk csinálni az elkövetkező napokban, hogy viszonylag pár száz méterrel magasabb csúcsokra, hágókra fogunk menni, viszont mindig vissza fogunk térni az alaptáborba. És ezzel adunk tulajdonképpen időt a szervezetünknek, hogy felvegye a versenyt ezzel a kevesebb oxigénnel. Szóval itt fogunk átkelni a folyón, hogy megnézzünk egy helyet, ahol lehetőleg jó széles a folyó, tehát az azt jelenti, hogy nem mély, tehát itt ki van terülve. Mert sajnos a víz az nagyon hideg, és hát elég veszélyes is, mert ugye a sodrás az nagyon erős, és a víz az olyan 4 fokos körül van, ott a fenti gleccsereknek az olvadásából van ez a folyó. És hát ez az első ilyen komolyabb erőpróba a mászásban, hogy át kell rajta menni. Megpróbáljuk olyan biztonságossá tenni, amilyen biztonságos csak lehet, és aztán utána meg majd jajveszékelünk.
4:30 van, és felmegyünk itt a sziklarámpán, benézzük a lehetőségeket, és remélhetőleg majd holnap vagy holnap után egy csúcstámadási körre is el tudunk majd indulni. Holnapra kinéztünk egy csúcsot, körülbelül 5800 méter magas, viszont az alaptábortól elég húzós lenne egyben megcsinálni, úgyhogy most fölcucoltunk ide, hogy holnap majd itt bivakolunk egyet, és itt hagyjuk a cuccainkat, hogy holnap ne kelljen még egyszer fölcipelni. Körülbelül 5000 méteren vagyunk, úgyhogy kíváncsian várjuk, hogy mennyire lesz itt hűvös az éjszaka. Az tök jó volt, hogy ismeretlen terepen másztunk. Nem tudtuk, hogy mi lesz előttünk, nem tudtuk, hogy mit tartogat a hegy, és ez mindig izgalmas, mindig nagyon-nagyon jó dolog ilyen új helyekre mászni, igazából nekem ez volt az első. És a mászásról magáról, ami megmarad bennem, az az, hogy komplex, van benne minden, van benne körülbelül 50 fokos firnhó, van benne, hát ahogy beszéltük a többiekkel, olyan 5C körüli sziklamászás, tehát tényleg egy tök komplex kis út, és hát majd meg kell kérdezni egyébként, hogy mászták-e, nagy valószínűséggel nem, és hogyha esetleg nem mászták, akkor a neve ennek az útnak lehetne mondjuk a magyarok útja, mondjuk a Hungarian Route. Ez a fürdőszobánk. Nem olyan meleg a víz, de a táj az kompenzál érte. Úgyhogy élvezhető. Nagyon jó. Annyi, ott lesz, annyi. Azaz. A boulderezés, a mászás talán egyik ilyen kiegészítő sportjaként indult el több évtizeddel ezelőtt. Most már ez egy különálló sportág. Hihetetlen izgalmas versenyeket csinálnak. És ennek a sportágnak a lényege az az, hogy viszonylag kisebb méretű köveken, sziklákon, viszonylag kis magasságban, még kötél nélkül lehet mászni. Ennek is vannak azért már olyan formája, ahol nagyobb magasságokban is fölmerészkednek a mászók, de ez lehetőséget nyújt arra, hogy viszonylag technikás utakat sokszor begyakorolva, jól fejlődve lehessen megmászni. És hát csodálatos, hogy felnőtt férfiak és nők, vagy nők és férfiak, akár egy másféles kőtömbön is napokat el tudnak tölteni azzal, hogy jól érezzék magukat és sportoljanak nagyokat. Ha az ujjaid nyújtva lennének, akkor ugye letörne, nem tudnál megállni. Viszont, hogyha eleve van egy hajlítás az ujjaidnak, akkor ahogy megléped a permet, meg tudod tartani a lábbal a testsúlyodat. Úgyhogy azért ennyivel kisebb.
csapatunk arra készül, hogy az alaptáborból körülbelül egy 2-2,5 óra alatt megközelítse a következő bivakhelyünket, ami fölöttünk található, egy ilyen körülbelül déli fekvésű falon. Ott fogunk aludni az éjjel, és holnapi nap folyamán egy eddig valószínűleg mászhatlan gerincet próbálunk végigmászni, ami olyan 4300 méteres magasságból megy egész magasra föl. Most készül elő a csapatunk, itt látható sok felszerelés, és hát nagyon reméljük, hogy ez egy jó kis mászás lesz holnap. Először megláttam a nagy hegyeket, akkor libabőrös lett a hátam, és azóta mindig azt érzem, hogy fel szeretnék menni a hegyekben. A hegyek azok, mondhatom, hogy a második otthonom, a családom bánatára. Hát nagyon szeretek itt lenni, otthon érzem magam. A hegynek a hatása az sokkal nagyobb, mint bármi történhet. Akár egy haláleset. Akkor is visszamegyek, mert sokkal nagyobb a vonzása. Ezt fel kell dolgozni, amit történt, le kell vonni a következtetéseket. Megteszek mindent, hogy biztonságban menjek a hegyre. Ezért edzek sokat. Maximálisan odafigyelek mindenre, amit lehet, amit tőlem függ. Beleszámítva akár a környezeti kondíciókat is, időjárást. De nem tud akadályozni semmi, hogy ne menjek ki a hegyre. Na hát fölérkeztünk erre a csodálatos helyre. Kezdjük az ereszkedést oda le. Közben meg jön az ott a messzeségben. Meg az. Szóval kikapcsoljuk. Jó kis mászás volt. Meg jó, hogy nem haltál meg. Szóval a hegymászás szerintem a világ legeslegszebb dolga és a legeslegszebb tevékenysége, aktivitása, de tisztába kell lenni azzal, hogy nyilván mint minden más, ebben is vannak kockázatok, és a balesetnek a lehetősége az bármelyik pillanatban ott van. Én ezt úgy tapasztaltam meg, hogy nagyjából egy éve Svájcban a München másztunk egy északi utat télen, és hát nagyon sok szerencsétlen eset, szerencsétlenség következtében végül elfagyott a jobb kezemen 4 ujj, bal kezemen 2, illetve a bal lábam, és hát sajnos a jobb kezemet nem is tudták megmenteni, úgyhogy ott amputálni kellett 4 ujjat. Ez benne van, ezzel mindenki tisztában van, és mindig helyesen kell dönteni, és mérlegelni kell, mielőtt bármibe belekezdesz. Amit tanultam belőle, az az, hogy pillanatnak kell élni, és tényleg az életet azt élvezni kell, mert az egy múlandó dolog. Úgyhogy mindenki használja ki, ami van.
egy egészen rendkívüli eseményre szeretnék meghívni benneteket. A magyar nemzeti egymászó válogatott Pakisztán egy 5, talán 6 ezres csúcsát elsőként mássza meg. Gyertek, sétáljatok velünk a csúcsra vezető út legutolsó 50 méterén. Hát, uraim, gratulálok! Magyar hegymászásség.